Üdvözlöm Önöket, ez itt a BMS Tech Podcast, tudják a műsor, amelyben igyekszünk közérthetően beszélni az informatikáról. Mielőtt azonban bemutatnám a mai beszélgető partneremet és felvezetném a témát, megkérem Önöket, iratkozzanak fel a csatornánkra itt, vagy éppen ahol hallgatnak. A mai témánk, mivel mindenki a mesterséges intelligencia lázában él, megpróbáljuk ezt a lázat kicsit csillapítani és megnézni, hogy lehet a vállalati realitások szintjére ezt levinni. Aki ebben ma segítségemre lesz, az Tiba Tamás, az Ingram Micro Magyarország Kft. Oktatóközpontjának és demócenterének vezetője. Szia Tomi, üdv újra! Szia Sasa, én is köszöntöm a nézőket, hallgatókat. Az a helyzet, hogy 2026-ot írunk, és ma már a mesterséges intelligencia az nem csak egy ilyen jövőben majd valami megvalósuló technológia lesz, hanem már realitás, és én azt látom, hogy a vállalatok az adataikat a felhőből elkezdik visszahozni on-prembe, elkezdik visszahozni a szervertermeikbe, holott ugye néhány évvel ezelőtt az volt a jóslat, hogy a szervertermeknek vége. Mi ennek a folyamatnak az oka? Valamelyik korábbi műsorunkban fölmerült már a Jevons paradoxon, igen, ha még emlékszel rá, és nemes egyszerűséggel az van, hogy a megnövekedett használat generálja az igényeket, tehát új igények is születnek, és hát ugye azt is fontos látnunk, hogy a mesterséges intelligencia alkalmazása vállalati szinten az már nem chatbot vagy levélíró ügynök kategóriában merül ki, hanem mondjuk a mesterséges intelligencia vezérli a gyógyszerkutatást vagy gyártósorokat. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy amikor egy ipari környezetben kell döntéseket hoznunk, akkor az a válaszidő, az a késleltetés, amit mondjuk egy felhőplatform elérése eredményez, az nem megengedhető. Tehát van, aki kényszerből hozza le a földre az infrastruktúrát, másrészt meg ugye ne felejtsük el a biztonsági részt sem, hiszen ha már említettem a gyógyszerkutatást, akkor ugye kutatási adatok, üzleti titkok, az megint az a kategória, amit nem biztos, hogy szívesen teszünk egy még oly biztonságos felhőszolgáltató tárterületére is. Tehát igen, valójában az a helyzet, hogy ahogyan a mesterséges intelligencia gyakorlati alkalmazása egyre inkább előtérbe kerül, úgy lesz újra szükségünk a géptermekre, és a még nagyobb teljesítményű géptermekre, és szóba került már ugye egyszer az új reneszánsz is. Így van. Hát akkor egy bizonyos értelemben ez is ugye új reneszánsz, hogy újra le kell hoznunk azt a teljesítményt, azt a feldolgozó számító kapacitást a földre, ami képes ellátni a feladatokat. Időről időre mégiscsak azt hallom vissza, hogy a felhő biztonságosabb. Erre egyébként te mit mondanál, mi a válaszod? Szerintem a biztonság ma már így nagyjából a DNS-ünk része. És az egyik legfontosabb dolog, amiről már beszéltünk, hogy az árnyék AI, az árnyék infrastruktúra az egyik legnagyobb biztonsági kockázat. Van egy másik fajta óriási nagy biztonsági kockázat, az pedig a mikrokód szintű, a firmware szintű kártékony kódoknak a terjedése, egyre gyakoribb alkalmazása. Tehát ez egy kritikus pont, hogy igen, a felhő ad egy valamilyen fajta biztonságot, a földi infrastruktúrát legalább ilyen szintű biztonságra, vagy még biztonságosabbra kell terveznünk, építenünk, hiszen azt akarjuk, hogy az adataink biztonságban legyenek, védettek legyenek. Tehát ma már abszolút igény az, hogy egy szervernek a gyártásától kezdve egészen annak a megsemmisítéséig azonos biztonsági intézkedések, mérések, szabályok legyenek érvényben, tehát egyetlen egy komponens sem lóghat ki a sorból, amíg az a hardware elkészült, vagy amikortól kezdve a hardware elkészült, egész addig, amíg használjuk, és le nem selejtezzük a végén, ugyanazt a biztonsági szintet kell hoznunk. Mielőtt rátérnénk itt a konkrét megoldásokra, meg lehet-e azt fogalmazni, hogy mi az a minimum műszaki elvárás, vagy műszaki szint, aminek meg kell felelni egy mesterséges intelligencia projektnél az eszközöknek, illetve én ezt úgy fogalmaztam meg eredetileg magamban, hogy milyen falakba ütközhetnek azok, akik valamilyen mesterséges intelligencia
rendszert szeretnének futtatni on-prem módon? Ez egy nagyon jó kérdés, mert sokszor beleütközünk ilyen problémákba. Ugye a felhőt említetted az előbb, annak ugye teoretikusan végtelen a teljesítménye. Igen. Ezt a fajta végtelen teljesítményt és az itt megszokott felhasználói élményt nagyon nehéz a saját adatközpontunkban megvalósítani. Tehát óhatatlanul kompromisszumokat kell kötnünk, és nagyon jó tervet kell készíteni arra, hogy mi az, amit akarunk használni, és ide a megfelelő erőforrásokat, megfelelő berendezéseket kiválasztani. Tehát olyan, hogy meg tudnánk húzni egy minimum igényt, hogy mi az az abszolút minimum, ami egy megoldásra kell, azt elég nehéz megmondani, talán nincs is ilyen, mert mindig megoldás függő. Nézzük azt, hogy ma már igény minden ilyen mesterséges intelligencia megoldással szemben, hogy tudjunk vele beszélgetni emberi nyelven. Ehhez pedig ugye kell egy legalább olyan minőségű nagy nyelvi modell, ami azt a fajta szóhasználatot, azt a hétköznapi beszélgető stílust érti, amivel ugye mi szeretnénk manapság kommunikálni ezekkel a rendszerekkel, és ennek igenis van egy minimális igényszintje, amit ugye minőség függvényében lehet, hogy elképesztő nehéz kielégíteni, hiszen itt nem használhatunk régi eszközöket, nem használhatunk régi videókártyákat, nagy teljesítményű grafikus processzorokra, nagy teljesítményű processzorokra van szükség. Tehát gondold végig, hogy amikor a grafikus processzoraink betöltenek sok 100 gigabájtnyi adatot, amit folyamatosan memóriában tárolnak, akkor a velük való kommunikációra és hozzájuk az adatot eljuttatni egy hasonlóan jó teljesítményű CPU-ra is szükségünk lesz, egy hasonlóan jó teljesítményű hálózatra, hasonlóan jó teljesítményű adattárolási rétegre is szükségünk lesz. Tehát a minimum szint az nehezen meghatározható, ez mindig célfüggő. Mire akarom használni az eszközt? Mielőtt tovább mennénk és mélyebben kezdenénk el boncolgatni, néhány másodpercre kérem a türelmedet. Önöket is kérem ebben a néhány másodpercben, hogy iratkozzanak fel csatornánkra, jönnek együttműködő partnereink. Partnereink Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod2u. Már is itt vagyunk, köszönjük a türelmüket. Mielőtt tovább mennénk, és itt ilyen gyártói megoldásokról kezdenénk el beszélgetni, azt tettem kérdezni, Tomi, hogy miért fontos az, amikor elkezdünk a vállalatban, vagy miért kritikus az, amikor elkezdünk a vállalatunkban valamilyen nagynyelvi modellt futtatni, hogy az on-prem módon fusson? Ez egy nagyon jó kérdés, és ugye magában hordozza egyébként a választ is, hiszen hogyan kommunikálsz egy nyelvi modellel, a legegyszerűbb esetben ugye egy chatbottal, beírsz neki valamit, abba a sorba, hova beírod, oda adatokat viszel be, esetleg csatolsz egy fájlt, beraksz oda információt, tehát te információval látod el a nyelvi modellt, ami alapján ő majd generálni fogja neked a választ, és sok esetben ez az információ az, ami olyan kritikus, vagy annyira érzékeny, hogy nem küldhetjük el egy felhőszolgáltatásba. Ugye magával hozza az összes többi problémát is, ugye kell a megfelelő teljesítmény, amivel feldolgozzuk, a megfelelő teljesítményhez új generációs videókártya kell, a vektoradatbázis működtetéséhez rengeteg magos processzor, és a nap végén ezek annyi hőt termelnek, hogy egyáltalán nem biztos, hogy egy hagyományos ventilátorral le lehet hűteni a rendszereket. Tehát igen, itt megyünk egy kicsit oda, hogy cél hardware-re lesz szükség előbb vagy utóbb. Tehát addig, amíg homokozót építünk, lehet, hogy a laptopom is jó, igen. De onnantól, hogy átmegyünk produktív termelésbe, és egy gyárnak a működése függ majd ezektől a rendszerektől, onnantól kezdve ugye célhardware-re lesz szükséged. És akkor szerintem most hozzuk be a gyártót, hogy mit tud a HPE, mit tud a Gen 12, és ez mivel több, mint egy egyszerű hardware frissítés. Mivel ugye ez a mostani generáció, nevezzük nevén Gen 12, ez már a mesterséges intelligencia korszakban, vagy korszakra épült. Ez ugye nem egyszerűen csak egy szerver, hanem egy komplett mesterséges intelligencia ökoszisztémát ad nekünk. Több nagyon fontos műszaki pont is van ebben.
És hát nyilvánvalóan az első az ugye maga a biztonság. Nem tudom, tudod-e, de néhány nappal ezelőtt történt, most, hogy itt a felvételt csináljuk a stúdióba, hogy az Nvidia kiadta az első kvantumszámítógépre készült modelljét. Igen, erről olvastam. És itt van például egy kritikus pont, ugye a Proliant szervereknek a management megoldása, ugye az ILO. Igen. Az új ILO 7 egy kvantumrezisztens titkosítással tárolja azokat a kritikus rendszer fájlokat, mikrokódokat, ami a különböző hardware komponensek garantált biztonsági szintjéhez ugye szükséges. Tehát ott van egy ilyen biztonságos enklávénk, amelyikben eltároljuk az összes mikrokódot, legyen az egy OCP kártya, egy tetszőleges csatoló, egy hálózati kártya, mindegyiknek a mikrokódját letároltuk egy olyan helyen, ami kvantumrezisztens. Ugye ez az a beszélgetés, meg ez az a téma, amit nem tudunk megúszni hárombetűs kifejezések nélkül. De ha jól értettem, amit mondasz, ezzel a Gen 12-vel alapvetően nem csak egy szervert veszünk, hanem egyrészt jövőállóak vagyunk, másrészt egy biztonságos platformot vásárolunk, és egy teljes olyan környezetet, ami a mesterséges intelligencia projektek futtatására alkalmas. Igen, ugye az előbb említettem a kvantumrezisztens titkosítást, és akkor jöhet a 3 vagy 4 betűs rövidítés, igen. Ugye FIPS 143-as szintű biztonságnak felel meg. A másik fontos dolog, hogy ugye az egész rendszerbe be van építve a biztonságos adatkommunikációs protokoll, újabb 4 betűs rövidítés, SPDM 1.2, tehát ez az, ami garantálja azt, hogy minden egyes alkatrész, ami a gépben benne van, az ugye azzal a biztonsági szinttel fog működni, ami elvárható. Szóba kerültek az előbb a célhardverek. Milyen modellekről beszélünk ebben az esetben? Hát ugye, hogyha itt a Gen 12 szériáról van szó, akkor egy néhány modellt érdemes megemlíteni. Ebből mondjuk a zászlóshajó, a DL380A jelzésű szerver sasszi, amelyikben akár 10 darab dupla széles Nvidia grafikus processzort is be tudunk építeni, és ez körülbelül pont az, mint amire a mai legjobb minőségű nagynyelvi modelleknek szüksége van ahhoz, hogy el tudjanak futni egy földi infrastruktúrában. Aztán ugye szintén érdemes megemlíteni a DL384-et, ami egy nagyon-nagyon érdekes konstrukció szakítva az ilyen Intel AMD hagyományokkal. Ez itt ugye az Nvidia GVH200-as CPU, GPU kombinációra épített architektúra, ahol brutális sebességgel tudjuk a memóriában mozgatni az adatokat, gyakorlatilag késleltetés nélkül. És akkor még érdemes lenne megemlíteni szintén a 300-as szériából a DL385-öt, ami pedig egy AMD processzorra épülő, de ott is legalább 4 darab dupla széles grafikus processzor beépíthető, kifejezetten erre tervezett házzal, hogy a hűtés is megfelelő legyen. Azt gondolom, hogy ez pedig ugye az inferencia megoldásoknál talán az olcsóbbik, az alsóbb vége a termék palettának, ahol nem 10 darab grafikus processzort akarok használni valamilyen célra, hanem csak 4-et. Persze most itt beszélünk a csúcs videókártyákról, de azért az nagyon fontos, hogy nem minden megoldásra a csúcskártyákat kell kizárólag használnunk, hiszen van egy csomó olyan szituáció, amikor mondjuk egy kisebb teljesítményű, kevesebbet fogyasztó videókártya például pont ugyanolyan jól meg tud csinálni egy adott specifikus számítási feladatot, ezért fontos az, hogy azt is tudjuk, hogy ezekbe a házakba azért lehet keverni, több különböző kártya beépíthető, itt van egy elég hosszú portfóliója az Nvidia GPU-knak, amiket berakhatunk az új szerverekbe. Van egy téma, amit itt a végén én mindenképpen szeretnék behozni, és nem tudjuk megkerülni. Ez meg a fenntarthatóság kérdése. Ez ugye mindig előjön a mi beszélgetéseinkben. Ebben a tekintetben mit tud mondani a gyártó, hogy épül ez be, illetve egyáltalán neked erre mi a mondásod, mi a meglátásod? Fenntarthatóság kontra Nvidia
és szerverek. Ez szerintem pont nem férne bele ennek a műsornak a kereteibe, de hála Istennek máshol és máskor is tudunk erről beszélgetni, de ugye talán azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy a Gen 12-nél erre már gondoltak. Tehát ott tartunk, hogy legalább gondoltak rá, és ugye az a fajta menedzsment, ami ugye alapból jár a Gen 12-höz, és akkor megint el kell mondanom egy 3 betűs betűszót, ugye ez a COM, Compute Operations Manager, ennek a management platformja már nem csak méricskél, hanem előrejelzést is ad, tehát gyakorlatilag mondjuk egy vezető ki tudja számítani, meg tudja nézni, van valamilyen becslés arról, hogyha mondjuk egy új mesterséges intelligencia projektet akar elindítani, akkor annak milyen ökológiai lábnyoma lesz, tehát hogyan lefordítható ez majd kilovattórákba, széndioxidra és így tovább vízre, ami ugye nagyon fontos, ugye a hűtésre használt vízre. Tehát igen, megjelent egy tudatos gondolkodás a fenntarthatóságról, és hát egyébként ugye amiről már beszéltünk, és még talán sokat fogunk, jelenleg még nem fenntartható a mesterséges intelligencia, de továbbra is hiszem azt, hogy a mesterséges intelligencia fog segíteni, hogy fenntarthatóvá tegyük a mostani infrastruktúráinkat. Tomi, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és át tudtuk ezt beszélni, és hát nyilván azon nézőknek, hallgatóknak, akik igényelték tőlünk a kicsit tekisebb beszélgetést, azoknak is tudtunk valami újdonságot, meg jó dolgokat mondani. Van még esetleg valami záró összegzés benned, amit fontosnak tartanál? Talán csak egy gondolat szintén a fenntarthatósággal kapcsolatban, ugye az, hogy azért azzal legyünk tisztában, ha már itt ugye egy specifikus új termékportfólióról, modellről beszéltünk, hogy ez nem csak annyi, hogy vettünk egy új játékszert, egy új telefont, hanem nagyon fontos az, hogy a mostani generációjú szervereinkkel több régebbi generációt tudunk kikapcsolni, lecserélni, tehát óriási nagy a konszolidációs arány, és ez az, ami egyébként segíthet fenntarthatóbbá tenni a dolgokat. 3 kikapcsolok, 1 bekapcsolok, akkor ugye óhatatlanul valamit tettem annak érdekében, hogy fenntarthatóbb legyen az informatikai infrastruktúránk. Köszönöm, hogy itt voltam. A nézőknek is köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük tehát, hogy itt voltak, meghallgattak, megnéztek minket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük van, akkor a jól ismert e-mail címen számunkra írjanak, kövessenek minket be itt, ahol néznek, vagy éppen ahol hallgatnak, kommenteljenek, és hamarosan találkozunk. Tomi, még egyszer köszönöm. Sziasztok, viszlát, hello! Partnereink Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod to you.